Az örök megváltás. János 8:1-12. Jézus pedig kiment az Olajfák hegyére. De korán reggel ismét megjelent a templomban, és az egész nép hozzásereglett, ő pedig leült és tanította őket. Ekkor odavezettek az írástudók és a farizeusok egy asszonyt, akit házasságtörésen értek, középre állították, és így szóltak Jézushoz: Mester, ezt az asszonyt házasságtörés közben tetten érték. Mózes azt parancsolta nekünk a törvényben, hogy kövezzük meg az ilyeneket. Hát te mit mondasz? Ezt azért mondták, hogy próbára tegyék, és legyen mivel vádolniuk őt. Jézus pedig lehajolt és ujjával írt a földre. Amikor ismételten kérdezték, felegyenesedett, és azt mondta nekik: aki bűntelen közületek, az dobjon rá először követ. És lehajolva tovább írt a földre. Azok pedig, amikor ezt meghallották, kimentek egymás után, kezdve a véneken, és egyedül ő meg az asszony maradt ott középen. Mikor pedig Jézus felegyenesedett, és senkit sem látott az asszonyon kívül, így szólt hozzá: hol vannak azok? Senki sem ítél el téged. Az így felelt: senki, Uram. Jézus pedig ezt mondta neki: én sem ítélek el téged, menj el, és többé ne vétkezz. Jézus ismét megszólalt és ezt mondta nekik: én vagyok a világ világossága, aki engem követ, nem jár sötétben, hanem övé az élet világossága. Mennyi bűnt vett magára Jézus? A világ összes bűnét. Jézus az örök megváltást adta nekünk. Mindenki megszabadulhat ezen a világon, ha hisz Jézusban, a megváltójában. Mindannyiunkat megszabadított. Ha egyetlen bűnös is akad, aki bűne miatt kínlódik, akkor ez azért van, mert nem érti meg, hogy Jézus a megkeresztelkedésével megszabadított minket az összes bűntől. Mindenkinek ismernie és hinnie kell a megváltás titkában. Jézus a keresztségével átvette tőlünk bűneinket és megkapta az ítéletet, meghalt a kereszten értünk. Hinned kell a víz és a lélek megváltásában, a bűnök örök megváltásában. Hinned kell hatalmas szeretetében, amely ma téged is igaz emberré tett. Higgy abban, amit értettett a Jordán folyónál és a kereszten. Jézus is ismerte bűneinket. Néhányan tévesen gondolkodnak a bűnről. Azt gondolják, hogy egyes bűnöket nem lehet megváltani. Jézus azonban megváltott minden egyes bűnt. Nincs egy bűn sem, ami kimaradt volna. Mivel a világ minden bűnét megváltotta, nincsenek többé bűnösök. Ismered az evangéliumot, amely megváltotta összes bűnödet, még a jövőbelieket is. Higgyél benne és meg leszel mentve. És térj vissza Isten dicsőségébe. Az asszony, akit házasságtörésen kaptak. Hány ember követel paráznaságot a világon? Mindenki. János apostol 8 arról szól, hogy van egy asszony, akit paráznaságon kaptak. És láthatjuk, hogyan mentette meg Jézus. Szeretnénk osztozni a kegyelmen, melyben részesült. Nem túlzás azt állítani, hogy minden emberi lény követel paráznaságot élete folyamán. Minden lélek követel paráznaságot. Ha nem úgy tűnik, ez csak azért van, mert túlságosan gyakran követjük el, és így már fel sem tűnik. Miért? Mert olyan sok paráznasággal élünk együtt. Ránézek erre az asszonyra és elgondolkodom, vajon akad-e egy is közöttünk, aki nem követett el paráznaságot? Nincs egy ember sem, aki nem paráználkodott volna, akárcsak ez az asszony, akit rajta kaptak. Csak úgy teszünk, mintha mi nem. Azt hiszed, nincs igazam? De igen, igazam van. Nézz a dolgokba figyelmesen. Mindenki a földön paráználkodott. Amikor bámulják az utcán a nőket, gondolataikban, vagy tetteikben, mindig, mindenhol. Csak nem veszik észre, hogy paráználkodnak. Sokan vannak, akik életük utolsó napjáig nem veszik észre, hogy felmérhetetlenül sokszor paráználkodtak. Nem csak azok, akiket rajta kaptak, de mi többiek is mindannyian, akiket nem értek tetten. Minden ember megteszi gondolataiban és cselekedeteiben. Nem életünk része ez.
Ingerült vagy? Ez az igazság. Próbáljuk magunkban lecsendesedni, mert zavarban vagyunk. Hiszek abban, hogy az emberek állandóan paráználkodnak, de nem veszik észre, mit tesznek. Az emberek a lelkükben is paráználkodnak. Mi, akiket Isten teremtett, úgy élünk ezen a földön, hogy nem vesszük észre, hogy lelkünkben paráznaságot követünk el. Más istenek tisztelete lelki paráznaság, mert az Atya az emberiség egyetlen ura. Az asszony, akit rajta kaptak egy emberi lény, mint mi mindannyian, részesült Isten kegyelmében, úgy, mint mi, akiket Isten megszabadított. De a képmutató farizeusok középre állították és ujjal mutogattak rá, mintha ők lennének bírái, és kővel akarták megdobálni. Nevetségessé akarták tenni és ítéletet mondani felette, mintha ők tiszták lennének, mintha ők maguk sohasem követtek volna el paráznaságot. Keresztény társaink, akik bűnösként tekintenek magukra, nem ítélkeznek mások felett Isten előtt. Inkább, mert tudják, hogy ők is paráználkodnak egész életükben, megkapják Isten kegyelmét, mely megváltott minket. Csak azok részesülhetnek a megváltásban, akik ráébrednek, hogy bűnösök, akik paráználkodnak. Ki részesül Isten kegyelméből? Ki részesül Isten kegyelméből, aki paráznaság nélküli tiszta életet él, vagy az, aki méltatlan, aki paráználkodik? Az utóbbi fog részesülni Isten kifogyhatatlan kegyelméből. Azok, akik nem tudnak magukon segíteni, akik gyengék és reménytelenek, megváltást nyernek. Ők azok, akik kegyelemben részesülnek. Ki részesül Isten kegyelméből? A méltatlan. Azok, akik azt hiszik, hogy bűntelenek, nem kapnak megváltást. Hogyan részesülhetnének a kegyelemből, ha nincs mit megváltani? Az írástudók és a farizeusok Jézus elé hurcolták a rajta kapott asszonyt, és középre állítva megkérdezték tőle: Mester, ezt az asszonyt házasságtörés közben tetten érték. Mit mondasz? Miért hozták az asszonyt Jézus elé, és miért tették őt próbára? Ők maguk is nagyon sokszor paráználkodtak, de Jézuson keresztül akartak ítéletet hozni felette és megölni az asszonyt, majd Jézusra hárítani a felelősséget. Jézus tudta, hogy mi van a lelkükben, és mindent tudott az asszonyról. Azt mondta, aki bűntelen közületek, az dobjon rá először követ, majd az írástudók és a farizeusok az idősebbektől elkezdve egyesével otthagyták őket, amíg csak Jézus egyedül nem maradt az asszonnyal. A farizeusok és az írástudók, a vallási vezetők voltak azok, akik elmentek. Mintha ők maguk sohasem követtek volna el bűnt, ítéletet akartak hozni a rajta kapott asszony felett. Jézus kinyilvánította szeretetét a világban. Ő volt a szeretet gazdája. Ételt adott az embereknek, visszahozta a halottakat, visszadta az életet az özvegy fiának, feltámasztotta Lázárt, segített a leprásokon, csodákat tett a szegényeknek. És felvette összes bűnünket és megváltást adott. Jézus szeret minket. Ő a hatalmas, aki bármit tehet, de a farizeusok és az írástudók az ellenségüknek tekintették. Ezért hozták az asszonyt Jézus elé és tették őt próbára. Azt kérdezték, Mózes azt parancsolta nekünk a törvényben, hogy kövezzük meg az ilyeneket. Hát te mit mondasz? Azt gondolták, hogy azt fogja mondani nekik, hogy kövezzék meg az asszonyt. Miért? Mert, ha Isten törvénye alapján kell ítéletet hoznunk, akkor minden embert, aki paráznaságot követett el, kivétel nélkül meg kellene kövezni. Mindenkit halálra kell kövezni, és mindenkinek a pokolba kell mennie. A bűnára a halál. De Jézus nem mondta nekik, hogy kövezzék meg, hanem ehelyett így szólt, aki bűntelen közületek, az dobjon rá először követ. Miért adta Isten nekünk a 613 törvényt? Azért, hogy ráébredjünk, hogy bűnösök vagyunk. A törvény haragot szül. Isten szent, és törvényei is. Ez a szent törvény 613 pontba van foglalva. Azért adta Isten nekünk ezt a 613 törvényt, hogy ráébredjünk, hogy bűnösök vagyunk, hogy tökéletlen lények vagyunk. Azt tanítja nekünk, hogy Isten kegyelmét kell várnunk ahhoz, hogy megváltást kapjunk.
Ha nem tudjuk ezt és csak arra gondolunk, ami le van írva, akkor mindannyiunkat meg kell kövezni, épp úgy, mint az asszonyt, akit tetten értek. Az írástudók és a farizeusok, akik nem ismerték Isten törvényének igazságát, azt hihették, hogy megkövezhetnek egy asszonyt, talán mi is így gondolnánk. Ki vethet követ egy gyámoltalan asszonyra? Még ha tetten érték is, akkor sem vethet senki követ rá ezen a világon. Ha az asszonyt és mindannyiunkat csak a törvény alapján ítélnének meg, akkor az asszonyra is, ránk is rettentő ítélet várna. De Jézus megmentett minket, bűnösöket a bűntől és a jogos büntetéstől. A sok bűnnel, amely minket terhel, ki maradna életben, ha Isten törvényét betűről betűre alkalmaznánk. Mindegyikünk a pokolban végezni. De az írástudók és a farizeusok a törvényt csak az írás alapján ismerték. Ha Isten törvényét helyesen alkalmazták volna, az ember és bírája ugyanúgy meghalna. Valójában Isten azért adta a törvényeket az emberek számára, hogy megértsék bűneiket, de ehelyett az emberek szenvedtek, mert félreértették és tévesen alkalmazták azokat. A mai farizeusok, ahogyan a bibliai farizeusok, a törvényt csak az írottak alapján ismerik. Meg kell, hogy értsék Isten kegyelmét, igazságosságát és igazát. Meg kell őket tanítani a megváltás evangéliumára azért, hogy ők is megmeneküljenek. A farizeusok azt mondták, Mózes azt parancsolta nekünk a törvényben, hogy kövezzük meg az ilyeneket. Hát te mit mondasz? Kővel a kezükben kérdezték ezt magabiztosan. Biztosra vették, hogy Jézusnak nem lesz mondandója. Arra vártak, hogy Jézus bekapja a csalit. Ha Jézus a törvény szerint ítélkezett volna, őt is megkövezték volna. A cél az volt, hogy mindkettőjüket megkövezzék. Ha Jézus azt mondta volna, hogy ne kövezzétek meg az asszonyt, azt mondták volna, hogy Jézus ellentmond Isten törvényének és Isten káromlásért megköveztek volna. Milyen szörnyű csapda volt! De Jézus lehajolt a földre és írt valamit az ujjával, ismét megkérdezték tőle, mit mondasz? Mit írsz a földre? Csak válaszolj a kérdésre. Mit mondasz? Ujjukkal Jézusra mutattak és folyamatosan zaklatták őt. Jézus felállt és azt mondta, hogy az dobja az első követ, aki bűntelen. Aztán megint lehajolt és folytatta az írást. Azok, akik hallották, lelkiismeretük elítéltjeként egyesével elmentek, először a legöregebb, aztán sorban az utolsóig. És Jézus egyedül maradt, csak az asszony állt ott mellette. Az dobja az első követ rá, akinek nincs bűne. Hol jegyzik fel a bűnöket? Szívünk tábláján és a könyvben. Jézus azt mondta nekik, aki bűntelen közületek, az dobja rá az első követ, és tovább írt a földre. Ekkor néhány vénebb odébb állt. Az idősebbek, akik több bűnt követtek, elmentek el előbb. A fiatalabbak maradtak. Tételezzük fel, hogy ott állunk az asszony körül és Jézus ott áll közöttünk. Ha Jézus azt mondta volna, hogy neki nincs bűne, így neki kellene az első követ dobnia, mit tettél volna? Mit írhatott Jézus a földre? Isten, aki megteremtett minket, bűneinket két különböző helyre írja fel. Először felírja a szívünk táblájára. Júda vétke föl van írva vasból készült íróvesszővel, rá van vésve gyémánteggyel szívük táblájára és oltáraik szarvára, Jeremiás 17:1. Isten Júdán keresztül szól hozzánk, aki a képviselőnk. Az ember bűneit egy gyémánthegyű vastollal vésik be. Jézus lehajolt és leírta a földre az ember bűneit. Isten tudja, hogy vétkezünk és bevési bűneinket a szívünk táblájára. Először feljegyzi munkánkat, a bűnöket, melyeket elkövettünk, mert törékenyek vagyunk a törvény előtt. Ahogyan a bűnöket feljegyzik a szívünkben, ráébredünk, hogy bűnösök vagyunk, amikor a törvényre nézünk. Mert Isten a szívünkbe, lelki ismeretünkbe jegyezte a bűnöket, ezért tudjuk, hogy bűnösök vagyunk előtte. És Jézus lehajolt másodszor is, hogy a földre írjon. A Szentírás azt mondja, hogy bűneinket a könyvben jegyzik fel Isten előtt, Jelenések könyve 20:12. Az ember nevét és bűneit beírják a könyvbe.
És bejegyzik az ember szívébe. Bűneinket 2 helyen jegyzik fel, a könyvben és a szívünkben. Az ember bűneit a szívében jegyzik fel, legyen fiatal vagy öreg. Ezért nem tudtak semmit mondani bűneikről Jézusnak. Azok, akik követ akartak vetni az asszonyra, tehetetlenné váltak Jézus szavai előtt. Mikor törlődnek ki a bűnök, melyeket a 2 helyre feljegyeztek? Amikor a szívünkben elfogadjuk Jézus vizének és vérének megváltását. Amikor azonban elfogadod a megváltást, a munkák könyvében feljegyzett bűneid kitörlődnek és a neved az élet könyvébe kerül át. Azok, akiknek a neve az élet könyvében szerepel, a mennyországba jutnak. A jó tetteik, azok a dolgok, amelyeket Isten királyságának szolgálatában és az ő becsületéért tettek ezen a világon, mind feljegyzésre kerülnek az élet könyvében. A mennyország befogadja őket. Azok, akiket bűneiktől megváltottak, az örökké valóság földjére lépnek. Az ember bűneit 2 helyen jegyzik fel. Tehát az ember nem tudja Istent becsapni. Nincs egyetlen egy ember sem, aki ne vétkezett volna, és ne követett volna el paráznaságot szívében. Mi mind bűnösök vagyunk, és mind tökéletlenek. Azok, akik nem fogadják el Jézus megváltását a szívükben, a bűneik miatt kínlódni fognak. Nem lesznek magabiztosak. Félnek Istentől, félnek Isten előtt a bűneik miatt. De abban a pillanatban, amikor szívükben elfogadják a víz és a lélek evangéliumát, minden bűnük, mely szívükben és a munkák könyvében feljegyzésre került, tisztára törlődik. Megszabadultak bűneiktől. Az élet könyve a mennyországban van. Aki hisz a víz és a lélek megváltásában, annak neve szerepel a könyvben és bejut a mennyországba. A mennyországba jutnak, nem azért, mert nem vétkeztek, hanem, mert megszabadultak a bűneiktől azáltal, hogy hisznek a víz és a lélek megváltásában. Ez, a hit törvénye, a Rómaiakhoz 3 óra 27 perc. Keresztény társaink, az írástudók és a farizeusok ugyanolyan vétkesek voltak, mint a parázna asszony. Valójában ők még több bűnt követtek el azzal, hogy csaltak és azt színlelték, hogy ők nem bűnösök. A vallási vezetők hivatalos engedéllyel rendelkező tolvajok. Ellopták a lelkeket, az életeket. Másokat tanítani merészeltek, bár ők maguk még nem részesültek a megváltásban. A törvény szerint nincs senki, aki nem követett volna el bűnt. De az ember becsületet érdemel, nem azzal, hogy nem vétkezett, hanem azzal, hogy megváltást kapott bűneitől és hogy neve bekerült az élet könyvébe. A fontos dolog az, hogy az ember neve bekerül-e az élet könyvébe. Mivel az ember képtelen bűnök nélkül élni, ezért meg kell őt szabadítani. Az, hogy bejutsz-e a mennyországba vagy sem, azon múlik, hogy hiszel-e vagy sem. Az, hogy részesülsz-e Isten kegyelméből, azon múlik, hogy elfogadod-e Jézus megváltását vagy sem. Mi történt a paráznaságon rajta kapott asszonnyal? Ott állt lehúnyt szemmel, mert tudta, hogy meg kell halnia. Talán sírt félelmében és bűnbánatában. Az emberek őszinték lesznek magukkal szemben, amikor a halállal néznek szembe. Ó Istenem, jogos, hogy meg kell halnom. Kérlek, fogad kezeidbe a lelkemet és sajnálj meg. Kérlek, könyörülj meg rajtam, Jézus. Így esdekelt Jézushoz a megváltás szeretetéért. Istenem, ha elítélsz, el leszek ítélve, ha azt mondod, hogy nincsen bűnöm, akkor bűneim kitörlődnek. Tőled függ. Talán ezeket a dolgokat mondhatta. Minden Jézusra maradt. A Jézus elé hurcolt asszony nem mondta, hogy rosszat cselekedtem, kérlek, bocsásd meg paráznaságomat. Azt mondta, kérlek, szabadíts meg a bűneimtől. Ha nem teszed meg, akkor a pokolra jutok. Szükségem van a megváltásodra. Szükségem van Isten szeretetére, és arra, hogy megkönyörüljön rajtam. Lehúnyt a szemét és bevallotta bűneit. Jézus megkérdezte tőle, hol vannak azok? Senki sem ítél el téged. Azt válaszolta, senki, Uram. És Jézus azt mondta neki, én sem ítélek el téged. Jézus nem ítélte el, mert már magára vette az asszony bűneit, amikor a Jordán folyó vízéből megkeresztelkedett és az asszony már megszabadult.
Most Jézust, nem az asszonyt kell elítélni a bűneiért. Azt mondta, én sem ítéllek el. Elítélte Jézus az asszonyt? Nem. Ez az asszony áldott lett Jézus megváltásával. Megszabadult minden bűnétől. Jézus Urunk azt mondja, hogy megváltotta bűneinket és igazak vagyunk. Ezt mondja nekünk a Bibliában. Meghalt a kereszten azért, hogy fizessen a bűneinkért, melyeket magára vett, amikor megkeresztelkedett a Jordán folyónál. Világosan azt mondja nekünk, hogy megváltott mindenkit, aki hisz az ő megkeresztelkedésében és a keresztben. Mindenkinek szüksége van Jézus írott szavára, és ehhez kell ragaszkodni. Akkor mindannyian részesülni fogunk a megváltásban. Istenem, érdemtelen vagyok előtted. Nincs tehetségem. A bűneimen kívül nincs semmim, amit neked megmutathatnék. De hiszek abban, hogy Jézus a megváltás ura. Felvette bűneimet a Jordán folyónál és vezekelt értük a kereszten. Keresztségével és vérével magára vette bűneimet. Hiszek benned, Uram. Így menekülhetsz meg. Jézus nem ítél el minket. Ide adta nekünk a jogot arra, hogy Isten gyermekei lehessenek azok, akik hisznek a víz és a lélek megváltásában. Átvállalja minden bűnünket és igaznak hív minket. Kedves barátaim! Az asszony részesült a megváltásban. A parázna asszony áldott lett a megváltással Jézus előtt. Mi is áldottak lehetünk. Bárki, aki ismeri a bűneit és kéri Istent, hogy könyörüljön meg rajta, bárki, aki hisz a víz és a lélek megváltásában, Isten megváltásának áldását kapja Jézusban. A bűnösök megváltást nyernek. Azok, akik vétkeznek, de nem ébrednek rá bűneikre, nem lehetnek áldottak a megváltással. Jézus magára vette a világ bűneit, János 1:29. Bármelyik bűnös a világon megváltást nyerhet, ha hisz Jézusban. Jézus azt mondta az asszonynak. Én sem ítéllek el. Azt mondta, hogy nem ítéli őt el, mert a bűne már az övé, magára vette összes bűnünket és őt ítélték el helyettünk. Nekünk is részesülnünk kell a megváltásban Jézus előtt. Melyik a hatalmasabb, Isten szeretete vagy Isten ítélete? Isten szeretete. A mai vallási vezetők csak úgy, mint a farizeusok kővel a kezükben, a törvényt szó szerint értelmezik. Azt hiszik, hogy mivel a törvény azt mondja, hogy ne kövessünk el paráznaságot, akkor azt, aki megteszi, meg kell kövezni. Ránéznek az asszonyokra és sóvárognak, miközben azt színlelik, hogy nem paráználkodnak. Ezeket nem lehet megváltani, nem lehet megmenteni. A farizeusok és az írástudók a világ moralistái. Nem ezeket hívta Jézus. Soha nem hallották, amint azt mondja, nem ítéllek el. Csak a parázna asszony hallotta ezeket az örömteli szavakat. Ha őszinte vagy előtte, te is áldott lehetsz, csak úgy, mint az asszony. Istenem, egész életemben paráználkodtam. Úgy tűnik, mintha nem tenném, de csak azért, mert olyan gyakran teszem, hogy már fel sem tűnik. Minden nap többször vétkezem. Amikor elfogadjuk a törvényt és azt a tényt, hogy bűnösök vagyunk, akiknek meg kell halni és őszintén szembe kell nézniük Istennel, és amikor bevalljuk magunknak, hogy Istenem, ez vagyok én. Kérlek, ments meg, akkor Isten megáld minket a megváltással. Jézus szeretete, a víz és a lélek győzedelmeskedik Isten ítélete felett. Én sem ítéllek el. Nem ítél el minket és azt mondja, meg vagy váltva, Jézus Urunk a könyörület Istene. Megváltott minket a világ minden bűnétől. Istenünk az igazság Istene és a szeretet Istene. A víz és a lélek szeretete még hatalmasabb, mint Isten ítélete. Az ő szeretete hatalmasabb, mint az ő igazságszolgáltatása. Miért váltott meg mindannyiunkat? Mert az ő szeretete hatalmasabb, mint igazságszolgáltatása. Ha Isten ítélettel kényszerítené ki az igazságszolgáltatást, akkor minden bűnöst elítélne és a pokolra küldené őket. De mivel Jézus szeretete, amely megment minket az ítélettől hatalmasabb, ezért Isten elküldte fiát, Jézust.
Jézus pedig magára vette összes bűnünket, és ezért kimértékre az ítéletet. Most mindenki, aki hisz Jézusban, mint megváltójában Isten gyermekévé válik és igazzá lesz. Mivel az ő szeretete hatalmasabb, mint az ítélete, ezért megmentett mindannyiunkat. Meg kell köszönnünk Istennek, hogy nem kizárólag az igazságszolgáltatás elvei alapján ítél meg minket. Ahogyan Jézus mondta a farizeusoknak, az írástudóknak és a tanítványainak, Isten nem felajánlásainkat akarja, hanem könyörületet és Isten ismeretét. Egyesek minden nap megölnek egy marhát vagy egy kecskét és Istennek ajánlják felimádkozva: Isten, bocsásd meg bűneimet minden nap. Isten nem akarja a mi felajánlásainkat, inkább a víz és a lélek megváltásában való hitünket. Meg akar minket szabadítani, meg akar minket váltani. A szeretetét akarja nekünk adni és el akarja fogadni hitünket cserébe. Látjátok? Jézus megváltást hozott. Jézus utálja a bűnt, de égető szeretetet érez az emberi lények iránt, akik Isten képére lettek teremtve. Még az idő kezdete előtt elhatározta, hogy Isten gyermekeivé tesz minket és megkeresztelkedésével és vérével megtisztít minket a bűnöktől. Isten azért teremtett minket, hogy megváltson, hogy felöltöztessen minket Jézusban, és hogy gyermekeivé tegyen minket. Ez az a szeretet, melyet irántunk, teremtményei iránt érez. Ha Isten csak a pontos törvény alapján ítélne meg minket, nekünk bűnösöknek mind meg kellene halnunk. De megmentett minket fiának megkeresztelkedésével és ítéletével a kereszten. Hiszel benne? Igazoljuk be az Ótestamentum szavaival. Áron rátette kezét a bűnbakra. Ki volt az, aki Izrael népének képviselőjéként átruházta a bűnöket az élő kecskére? A főpap. A világ minden bűne kiengeszteltetett az Ótestamentum kézrátételével, felszentelésével és az Újtestamentum keresztségével. Az Ótestamentumban a főpap úgy vezekelt az Izrael által az évben elkövetett bűnökért, hogy rátette a kezét egy hibátlan kecskebak fejére. Tegye rá Áron mindkét kezét az élő bak fejére, és vallja meg fölötte Izrael fiainak minden bűnét és minden vétkes hitszegését. Helyezze azokat a bak fejére, azután küldje el egy odarendelt emberrel a pusztába, Mózes 3. 16 óra 21 perc. Így vezekeltek az Ótestamentum idején. Ahhoz, hogy megszabaduljon valaki a mindennapi bűnöktől, egy hibátlan kecskét vagy egy bárányt kellett hozni a szent sátorba és az oltárnak ajánlania. Az ember rátette a kezét a felajánlott állat fejére, és így a bűnök átszálltak az áldozatra. Utána megöltek egy áldozati állatot és a vérét a pap az oltár szarvára helyezte. Az oltár 4 sarkán szarvak voltak. Ezek jelképezik a könyvet, amelyet a Jelenések könyve, 20 óra 12 perc, magyaráz. A maradék vért pedig a padlóra locsolták. A padló jelképezi az ember szívét, mert az embert a porból teremtették. Az emberek így vezekeltek mindennapi bűneikért. Azonban az emberek nem tudtak minden nap újabb áldozatot bemutatni bűneikért. Ezért Isten megengedte, hogy egy évben csak egyszer mutassák be az áldozatot. Ez volt a 7. hónap 10. napja, az engesztelés ünnepe. Ezen a napon Izrael minden népének képviselője, a főpap 2 kecskét vezetett elő, rátette kezét az állatokra, hogy az emberek bűnei átszálljanak, és azért, hogy Izrael népe vezekeljen, felajánlotta az áldozatot Istennek. Tegye rá Áron mindkét kezét az élő bak fejére, és vallja meg fölötte Izrael fiainak minden bűnét és minden vétkes hitszegését. Helyezze azokat a bak fejére. Isten kinevezte Áront, Izrael főpapját az ember képviselőjének. Ahelyett, hogy az egyes emberek helyezték volna rá kezüket a bűnbakra, a főpap, az ember képviselője helyezte rá kezét az élő állatra az azévi bűnök kiengesztelése érdekében. Közben megvallja, milyen bűnöket követett el Isten előtt Izrael népe: Ó, Isten, izraeli gyermekeid vétkeztek. Bálványokat imádtunk, megszegtük a törvényt, feleslegesen szólítottuk nevedet, más isteneket teremtettünk és jobban szerettük őket, mint téged. Nem tartottuk be a szebös szentségét, nem tiszteltük szüleinket, öltünk, paraználkodtunk és loptunk.
Féltékenykedtünk és veszekedtünk. Felsorolta az összes bűnt. Istenem, sem Izrael népe sem én nem voltunk képesek betartani a törvényt. A bűnöktől való megváltás hitében ráhelyezem kezemet a bak fejére és a bűnök átszállnak az állatra. A főpap rátette kezét a felajánlott állatra az egész nép nevében, és a bűnök átszálltak az áldozat fejére. A felszentelés, vagy kézrátétel azt jelenti, hogy átadni, Mózes 3.1, 16, 20, 21. Hogyan történt a vezeklés az Ótestamentum idején? Azáltal, hogy ráhelyezték a kezüket az áldozati állat fejére. Isten azért adta a felajánlási szertartást Izrael népének, hogy át tudják adni a bűnöket és így megszabaduljanak. Isten meghatározta, hogy az áldozati állat hibátlan legyen és az állatnak kell meghalnia az ember helyett. Az engesztelési ünnepen az áldozati állatot megölték, a vérét a szent sátorba vitték be és 7-szer szétlocsolták a bizonyság ládája felett. Így vezekelt Izrael népe az azévi bűnökért a 7. hónap 10. napján. A főpap egyedül lépett be a kijelentés sátrába az áldozat bemutatásakor, de az emberek kint gyülekeztek és hallgatták az aranycsengőket a főpap öltözetének ujján, ahogyan az 7-szer locsolja szét a szentélyen a vért. Az aranycsengők hangja az evangélium örömteli hangja volt. Nem igaz az, hogy Jézus csak bizonyos embereket szeret és vált meg. Jézus egyszerre vette át a világ összes bűnét, amikor megkeresztelkedett. Egyszerre akart minket megváltani. Bűneinket nem lehet minden nap megváltani, egyszerre váltotta meg mindet Jézus. Az Ótestamentumban az engesztelés felszenteléssel és a vétekáldozaton keresztül teljesedett be. Áron rátette kezét a vétekáldozati állat fejére az emberek előtt és felsorolta, milyen bűnöket követtek el az emberek abban az évben. Mindenki előtt szállt át a bűn az áldozatra. Hol vannak hát az ember bűnei? Átszálltak a kecskebakra. Majd a bakot elvezette egy, odarendelt ember. A bakot, Izrael minden bűnével a fején, kivezették a pusztába, ahol nem volt víz, és a fű sem nőtt. Aztán az ott addig kóborolt az égető nap alatt, amíg meg nem halt. A kecskebak meghalt Izrael bűneivel együtt. Ez Isten szeretete, a megváltás szeretete. Így vezekeltek az évben elkövetett bűnökért annak idején. De mi az Új Testamentum idején élünk? Körülbelül 2000 év telt el azóta, hogy Jézus eljött a mi világunkba. Eljött és beteljesítette a jóslatot, melyet az Ótestamentumban tett. Eljött és megváltotta bűneinket. Mindannyiunkat megváltani. Mi a jelentése Jézusnak? A megváltó, aki megmenti embereit a bűnöktől. Olvassuk Máté evangéliumát. Amikor azonban ezt végig gondolta magában, íme az Úr angyala megjelent neki álmában, és ez mondta: József, Dávid fia, ne félj magadhoz venni feleségedet, Máriát, mert ami benne fogant, az a Szentlélektől van. Fiút fog szülni, akit nevezel Jézusnak, mert ő szabadítja meg népét bűneiből. Máté 1, 20, 21. Atyánk a mennyországban kölcsönvette Szűz Mária testét és elküldte fiát ebbe a világba azért, hogy az ember bűneit tisztára mossa. Egy angyalt küldött Máriához és azt mondta: íme, a szűz fogan a méhedben, fiút szülsz, akit Jézusnak neveznek. Ez azt jelenti, hogy Mária fia lesz a megváltó. Jézus Krisztus azt jelenti, hogy az ember, aki megmenti népét, más szóval a megváltó. Jézus a világ bűneit a Jordán folyónál megkeresztelkedésével vette át. Keresztelő János által keresztelkedett és a világ összes bűne átszállt Jézusra. Olvassuk Máté evangéliumát, 3:13-17. Akkor eljött Jézus Galileából a Jordán mellé Jánoshoz, hogy keresztelje meg őt. János azonban visszatartotta őt, és ezt mondta: nekem volna szükségem arra, hogy megkeresztelj és te jössz hozzám. Jézus így válaszolt: engedj most, mert az illik hozzánk, hogy így töltsünk be minden igazságot. Akkor engedett neki. Amikor pedig Jézus megkeresztelkedett, azonnal kijött a vízből, és íme, megnyílt az ég, és látta, hogy Isten lelke galamb formájában aláereszkedik, és őre ászáll.
És hang hallatszott a mennyből: ez az én szeretett fiam, akiben gyönyörködöm. Jézus odament Keresztelő Jánoshoz, hogy megváltson minket a bűneinktől. Belépett a vízbe és lehajtotta fejét János előtt. János, keresztelj meg engem most! Az illik hozzánk, hogy betöltsünk minden igazságot. Az egész világ bűneit akarom átvenni, és a bűnösöket meg akarom váltani a bűneiktől. A bűnöket pedig a megkeresztelkedésemmel tudom felvállalni. Keresztelj meg engem! Engedd meg! Megillette őket az igazság beteljesítése. Jézust megkeresztelte Keresztelő János. És abban a pillanatban beteljesedett Isten igazsága, amely megszabadított minket a bűneinktől. Így vette át bűneinket. Minden bűnöd átszállt Jézusra. Érted? Higgy Jézus keresztségében és a lélekben, és meg leszel váltva. Hogyan teljesedett be az igazság? Jézus megkeresztelkedésén keresztül. Isten először megígérte Izraelnek, hogy az ember minden bűne tisztára lesz mosva azzal, hogy ráteszik az áldozat fejére a kezüket. De mivel lehetlen volt az, hogy mindenki egyesével rátegye a kezét az áldozati állat fejére, így Isten megbízta Áront, hogy legyen a főpap, hogy egyedül is képes legyen az áldozat bemutatására az emberek helyett. Ezzel az évi bűnöket egyszerre át tudta adni az áldozati állat fejére. Ez az ő bölcsessége és a megváltás ereje. Isten bölcs és ámulatba ejtő. Elküldte fiát Jézust, hogy megmentse a világot. A bűnökért való áldozat kész volt. Kellett egy személy, aki képviseli az embereket, aki ráteszi a kezét Jézus fejére, hogy a világ bűnei átszálljanak. Ez a képviselő Keresztelő János volt. Máté 11:11 Isten elküldte az ember képviselőjét Jézus elé. Ez Keresztelő János volt, az emberek utolsó főpapja. Ahogyan le van írva, Máté evangéliumában, 11:11, nem született asszonytól nagyobb ember, mint Keresztelő János. Ő az emberiség egyetlen képviselője. Isten elküldte őt, mint az összes teremtménye képviselőjét, hogy keresztelje meg Jézust és adja át az emberek összes bűnét. Mi történne Jézus fejével, ha mind az összes 6 milliárd ember rátenni a kezét, azért, hogy a bűnök átszálljanak rá? Nem lenne szép látvány, ha a több, mint 6 milliárd ember rátenné Jézus fejére a kezét. Néhány lelkes ember annyira lenyomná Jézus fejét, hogy kihullana a haja. Isten bölcsessége kijelölte Jánost, hogy legyen a képviselőnk, aki mindenki nevében egyszerre átadja a világ összes bűnét. Máté evangéliuma feljegyzi, 3:13-17, akkor eljött Jézus Galileából a Jordán mellé Jánoshoz, hogy keresztelje meg őt. Ez Jézus 30 éves korában történt. Jézust a születése utáni 8. napon metélték körül. Csak néhány feljegyzés szól a közben eltelt időről. Jézusnak azért kellett 30 évet várnia, hogy a mennyei főpap legyen, mert be kellett teljesíteni az Ótestamentumot. Mózes 5. könyvében Isten azt mondta Mózesnek, hogy a főpapnak legalább 30 évesnek kell lennie, hogy betöltesz a főpapi tisztet. Jézus a mennyei főpap. Hiszel ebben? Az Új Testamentumban Máté azt mondja, 3:13-15, akkor eljött Jézus Galileából a Jordán mellé Jánoshoz, hogy keresztelje meg őt. János azonban visszatartotta őt, és ezt mondta, nekem volna szükségem arra, hogy megkeresztelj és te jössz hozzám. Ki az emberiség képviselője? Keresztelő János. Ki a mennyország képviselője akkor? A két képviselő találkozott. Ki a magasabb rangú? Természetesen a mennyország képviselője. Keresztelő János, aki megkopaszodott, mert olyan sokat kiáltozott a vallási vezetőkre, viperák fajzata. Máté 23:33, hirtelen szerénnyé vált Jézus előtt. Nekem volna szükségem arra, hogy megkeresztelj, és te jössz hozzám. És Jézus azt mondta, engedj most, mert az illik hozzánk, hogy így töltsünk be minden igazságot. Jézus azért jött el ebbe a világba, hogy beteljesítse Isten igazságát, ami beteljesedett, amikor Keresztelő János megkeresztelte. Akkor engedett neki.
Amikor pedig Jézus megkeresztelkedett, azonnal kijött a vízből, és íme, megnyílt az ég, és látta, hogy Isten lelke galamb formájában aláereszkedik, és őre ászáll. És hang hallatszott a mennyből: ez az én szeretett fiam, akiben gyönyörködöm. Máté 3:13-17. Ez történt, amikor megkeresztelkedett. A mennyország kapuja feltárult, amikor keresztelő János megkeresztelte és Jézus átvette magára a világ bűneit. Keresztelő János napjaitól mostanáig a mennyek országa erőszakot szenved és az erőszakosok ragadják magukhoz. Máté 11:12. Minden próféta és Isten minden törvénye megjósolta keresztelő Jánost. Keresztelő János napjaitól mostanáig a mennyek országa erőszakot szenved és az erőszakosok ragadják magukhoz. Máté 11:12. Kivétel nélkül mindenki, aki hisz Jézus megkeresztelkedésében, beléphet a mennyországba. Én sem ítéllek el. Miért ítélték el Jézust? Mert magára vette a bűnöket. Jézus megkeresztelkedett keresztelő János által és magára vette a világ minden bűnét. Később azt mondta az asszonynak, hogy én sem ítéllek el. János 8:11. Nem ítélte el az asszonyt, mert a Jordán folyónál magára vette a világ bűneit, és most már őt és nem az asszonyt kell ezekért a bűnökért elítélni. Jézus kitisztította világ bűneit. És láthatjuk, mennyire félt a fájdalomtól, amit el kellett viselni a kereszten, mert a bűn zsoldja a halál. A Rómaiakhoz 6:23. Háromszor imádkozott Istenhez az Olivák hegyén, hogy vegye el tőle ezt az ítéletet. Jézusnak emberi húsvérteste volt, így érthető, hogy miért félt ennyire a fájdalomtól. Jézusnak véreznie kellett, hogy beteljesítse az ítéletet. Ahogyan az áldozati állatnak az Ótestamentumban vérrel kellett fizetnie a bűnökért, őt is fel kellett áldozni a kereszten. Már felvállalta a világ összes bűnét és most az életét kell adnia a megváltásért. Tudta, hogy Isten előtt kell őt elítélni. Jézusnak nem volt bűn a szívében. De ahogy minden bűn átszállt rá a keresztségével, Istennek el kellett ítélnie saját fiát. Először Isten igazságszolgáltatása teljesedett be, másodszor a szeretetét adományozta nekünk azért, hogy megmentsen minket. Ezért kellett Jézust elítélni a kereszten. Én sem ítéllek el, nem mondok feletted ítéletet. Isten minden bűnünket elítéli, legyen az szándékos vagy sem, tudunk róla vagy sem. Isten nem minket ítélt el, hanem Jézust, aki megkeresztelkedésével magára vette bűneinket. Isten szeretete és könyörülete miatt nem akarta a bűnösöket elítélni. A megkeresztelkedés és a vér a kereszten jelenti Isten irántunk érzett megváltó szeretetét, mert úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. János 3:16. Innen ismerjük meg szeretetét. Jézus nem vetette meg a paráznaságon kapott asszonyt. Tudta, hogy bűnös, mert rajta kapták. Nem csak szívében, de testében is a bűnt hordozta. Nem volt rá lehetősége, hogy tagadja bűnét. De hitt abban, hogy Jézus magára vette a bűneit, ezért megmenekült. Ha hiszünk a Jézusban való megváltásban, akkor meg fogunk menekülni. Higgy! Ez a javadat szolgálja. Ki a legáldottabb? Az, akinek nincs bűne. Minden ember vétkezik. Minden ember paráználkodik. De nem minden embert ítélnek el bűnei miatt. Vétkeztünk, de akik hisznek Jézus Krisztus megváltásában, azoknak nincs bűn a szívében. Az, aki hisz Jézus megváltásában, az a legboldogabb ember. A legáldottabb ember az, aki megszabadult a bűnöktől, megigazult Jézusban. Isten szól nekünk a boldogságról. Pál apostol írja a Rómaiakhoz 4:7, boldogok, akiknek megbocsáttatak törvényszegéseik, és akiknek elfedeztettek bűneik. Mindannyian vétkezünk, amíg meg nem halunk. Tiszteletlenek vagyunk Isten előtt és tökéletlenek. Folyamatosan vétkezünk, noha ismerjük a törvényeket. Olyan gyengék vagyunk.
De Isten megszabadított minket egyetlen fiának a megkeresztelkedésével és vérével, és azt mondja, hogy te és én nem vagyunk többé bűnösök, igazak vagyunk ő előtte. Azt mondja, hogy a gyermekei vagyunk. A víz és a lélek evangéliuma a megváltás evangéliuma. Hiszel benne? Azokat, akik hisznek benne, Isten igaznak, megváltottnak, a gyermekeinek nevezi. Ki a világon a legboldogabb ember? Az, aki hisz és részesült a megváltásban. Te már részesültél benne. Ki hagyta volna Jézus a te bűneidet? Nem, magára vette a te bűneidet is keresztségével. Higgy benne. Higgy és szabadulj meg a bűneidtől. Olvassuk János, 1 óra 29 perc, evangéliumát. Mintha egy seprővel kiseperték volna. Mennyi bűnt vitt magával Jézus? A világ összes bűnét. Másnap János látta Jézust, amint jön felé és így szólt, íme az Isten báránya, aki hordozza a világ bűneit, János 1 óra 29 perc. Íme az Isten báránya, aki hordozza a világ bűneit. Keresztelő János a világ összes bűnét átadta Jézusra a Jordán folyónál. Másnap tanúja volt annak, hogy Jézus Isten báránya lett, aki elvitte magával a világ összebűnét. A világ minden bűnét a vállára vette. A világ minden bűne azt jelenti, hogy az összes bűn, melyet az emberi lények elkövetnek ezen a világon, a teremtéstől a világ végéig. Körülbelül 2000 évvel ezelőtt Jézus átvette a világ minden bűnét és megváltott minket. Isten bárányaként magára vette a bűnöket és elítéltetett. Mindenféle bűn, amit az ember elkövethet, átszállt Jézusra. És Isten báránya lett, aki elvitte a világ bűneit. Jézus szerény emberként érkezett erre a világra úgy, mint aki megmenti az összes bűnöst. Vétkezünk, mert gyengék vagyunk, mert romlottak vagyunk, mert tudatlanok vagyunk, mert könnyelműek vagyunk, mert tökéletlenek vagyunk. Az összes bűn ki lett seperve és Jézus fejére szállt át megkeresztelkedésekor a Jordán folyónál. És a kereszten testének halálakor mindez befejeződött. Eltemették, de 3 nap múlva feltámadt. Mint minden bűnös megmentője, mint a győzedelmes, mint a bíró most Isten jobbján foglal helyet. Nem kell újból és újból megváltania minket, csak hinnünk kell benne a megváltásunkhoz. Az örök élet várja azokat, akik hisznek, és a pusztulás, akik nem. Nincs más választás. Jézus megváltott titeket. Ti vagytok a legboldogabb emberek a földön. Elvitte minden bűnödet, melyet a jövőben elkövetsz gyengeséged miatt. Marad bűn a szívedben? Nem. Elvitte Jézus magával. Igen. Minden ember egyforma. Senki sem szentebb a szomszédjánál. De annyi sokan vannak a képmutatók, akik azt gondolják magukról, hogy nem bűnösök. De valójában ők is bűnösök. Ez a világ a bűnök üvegháza. Amikor a nők kilépnek a házukból, pirosra rúzsozzák a szájukat, bepúderezik az arcukat, hullámosítják a hajukat, szép ruhákat vesznek fel, magas szarkú cipőkben járnak. A férfiak is levágatják a hajukat a fodrásznál, ápolják testüket, tiszta inget és nyakkendőt hordanak, kifényesítik a cipőjüket. De amíg kívülről úgy néznek ki, mint a hercegek és hercegnők, belülről a legmocskosabb szemét. A pénz boldoggá teszi az embert. Az egészség boldoggá teszi az embert. Nem. Csak a megváltás teheti igazán boldoggá. Bármennyire is boldognak tűnik az ember kívülről, szerencsétlen, ha szívében bűn van. Köszönöm Istenem! Megmentettél egy bűnöst, mint amilyen én vagyok, kitisztítottad a bűneimet. Tudom, hogy nem érdemes rám nézni, de dicsérlek Istenem, amiért megmentettél. Örökre megszabadítottál a bűneimtől. Dicsőség az Istennek! A megváltásban részesült ember az igazán boldog. Az, aki részesült az áldásban, amely azoknak jár, akik a megváltás kegyelmét kapják. Mivel Jézus, az Isten báránya, aki hordozza a világ bűneit, János 1 óra 29 perc, elvitte bűneinket, most bűnök nélkül élünk. Befejezte a megváltást a kereszten.
Minden bűn beleértve a tieidet és az enyémeket része, a világ bűneinek, így mi mind meg vagyunk mentve. Isten akarata szerint. Lakozik-e bűn a szívünkben Jézus Krisztusban? Nem. Kedves barátaim, az asszony, akit paráznaságon kaptak, hit Jézus szavaiban és megmenekült. A történetét feljegyezték a Bibliában, mert áldott lett a megváltással. De a képmutató írástudók és farizeusok elszaladtak Jézustól. Ha hiszel Jézusban, akkor ez a mennyország, de ha elhagyod Jézust, akkor ez a pokol. Ha hiszel abban, amit tett, akkor ez olyan, mint a mennyország, ha nem hiszel, akkor olyan, mint a pokol. A megváltás nem az egyének munkálkodásától függ, hanem attól, hogy megmente Jézus. Ezt olvassuk a zsidókhoz írt levélben. Mivel a törvény az eljövendő javaknak csak árnyékát, de nem a mennyei dolgok valóságos alakját tartalmazza, ezért azokkal az áldozatokkal, amelyeket évenként állandóan bemutatnak, sohasem tudják tökéletessé tenni az odajárulókat. Különben megszűnt volna az áldozatok bemutatása, hiszen akik áldoztak, és egyszer megtisztultak, többé nem éreztek volna bűntudatot. De az áldozatok évről évre a bűnökre emlékeztetnek. Mert lehetetlen, hogy bikák és bakok vére bűnöket töröljön el. Ezért, amikor eljött a világba, így szól, áldozatot és ajándékot nem akartál, de testet alkottál nekem, égő és bűnért való áldozatot nem kedveltél. Akkor ezt mondtam, íme itt vagyok, amint a könyvtekercsben meg van írva rólam, hogy teljesítsem a te akaratodat, Istenem. Megszünteti az elsőt, hogy helyébe állítsa a másodikat. Az ő akarata szentelt meg minket Jézus Krisztus testének feláldozása által egyszer s mindenkorra, a zsidókhoz 10:1-10. Isten akarata szerint Jézus felajánlotta életét azért, hogy egyszerre magára vegye bűneinket, amiért elítéltek, majd feltámadt. Ezért megszenteltek minket. Megszenteltek minket, így múlt időben van leírva. Ez azt jelenti, hogy a megváltást nem kell újból említeni. Már megszenteltek téged. Minden pap naponként szolgálatba áll, és sokszor mutatja be ugyanazokat az áldozatokat, amelyek sohasem tudnak bűnöket eltörölni. Ő ellenben, miután egyetlen áldozatot mutatott be a bűnökért, örökre az Isten jobbjára ült, és ott várja, hogy ellenségei zsámolyul vetessenek lábai elé. Mert egyetlen áldozattal örökre tökéletessé tette a megszentelteket, a zsidókhoz 10:11-14. Örökre megszenteltek. Ha vétkezel holnap, ismét bűnös leszel. Nem vitte volna el Jézus azokat a bűnöket is? De igen. Magával vitte a jövő bűneit is. De bizonyságot tesz nekünk a Szentlélek is, mert ezután az ige után, ez az a szövetség, amelyet kötök velük a ma napok múltán, így szól az Úr, törvényemet szívükbe adom, és elméjükbe írom azokat, bűneikről és gonoszságaikról pedig többé nem emlékezem meg. Ahol pedig ezek megbocsátásáról van szó, ott nincs többé bűnért való áldozat, a zsidókhoz 10:15-18. A kifejezés, ezek megbocsátása, azt jelenti, hogy megbűnhődött a világ összes bűnéért. Jézus a mi megmentőnk. Az én megmentőm, a te megmentőd. Megmenekültünk azzal, hogy hiszünk Jézusban. Ez a Jézusban való megváltás, és ez a legnagyobb könyörület és a legnagyobb ajándék Istentől. Te és én, akik megváltást kaptunk a bűnöktől, mi vagyunk a legáldottabbak.